Van egy hely Magyarország keleti csücskében, ahol látszólag teljes az idill. A közel 2000 főt számláló kis faluban a gyerekek és az idősek egyaránt boldogan kerékpároznak, élvezik a szikrázott tavaszi napsugarakat. A vidám és viszonylag gondtalan mindennapok nagyrészt egy több évszázados hagyománnyal rendelkező munkafolyamatnak, a dohánytermesztésnek köszönhetőek. A nyírségben generációk nőttek fel úgy, hogy apáról fiúra, anyáról lányára szállt a dohánytermesztés mestersége. A lakosság megélhetése azonban most komoly veszélybe került. A rendszerváltást követően Pócs-Petri településen megmaradt a mezőgazdasági szövetkezet, és továbbra is a dohánytermesztés adja a szövetkezetnek a legnagyobb árbevételét. Ebben a dohányban rengeteg nép dolgozott. Hát a családból többen is dolgozunk a dohányföldön. Mindig ebben foglalkozunk, ebben nevelkedtünk fel. Más munkalehetőséget nem igazán kínál a kisfalu, de a környékbeliek ezt egyáltalán nem bánják. Szeretik, amit csinálnak, és tisztelik a hagyományokat. Kenyerem javát már itt tettem le a TS-be, meg ide jártam. Meg igazság szerint szerettem is csinálni. A nyírségi termőföldeken a különböző munkafolyamatokat még mindig kézzel végzik. Így nem csak megőrzik a társas együttléti munkák hagyományait, hanem erősítik a közösségi összetartást is. Együtt dolgoznak családok, rokonok, barátok, romák és nem romák. Együtt vagyunk, együtt dolgozunk, nagyon jól megértjük egymást. Neki egyforma nép, csak rendesen dolgozzunk. Ezen a vidéken bűncselekmény is ritkán fordul elő, hiszen aki csak tud, dolgozik, pénzt keres. Azokon a településeken, ahol mezőgazdasági munkát tudnak vállalni, ott mindenképpen csökken a bűncselekmények száma. Az idei dohányszüreten azonban félelem tükröződik a szemekben. Félelem attól, hogy eltűnnek a hagyományok, véget ér a közös munkavégzés. Félelem attól, hogy nem fogják tudni eltartani a családjukat. A nyírségben termesztett két dohányfajta, a Burley és a Virginia mellett a mostanában felmerült probléma is Amerikából származik. A kanadai szabályozások után a WHO is megalkotott egy tervezetet, amely nemzetközi szinten a dohányzás vonzóságának csökkentését hivatott elérni az adalékanyagok használatának megtiltásával. Egy ilyen szabályozás a magyarországi dohánytermesztőkre is súlyos hatással lehet, hiszen a nálunk is széles körben termesztett dohányfajták iránti kereslet jelentős csökkenését eredményezheti. Sőt, közvetve akár a Burley dohány megszűnéséhez is vezethet, ami viszont több ezer hátrányos helyzetű család megélhetését tenné lehetetlenné Magyarországon. Ez igen káros, hogyha ennek következtében egy térség, egy kis térség foglalkoztatási szerkezete és az ehhez kapcsolódó minden folyamat jelentősen átalakul. Ha ebben a térségben ennek a tevékenységnek a befejezéséről kellene gondoskodnunk, akkor nagyon-nagyon nagy bajban lennénk. Ha nem volna ez nekem már a kislányom nem ilyen munkát hozzak, mint én, hanem főiskolára jár, sőt a kisfiam érettségizik, és nem tudnám ezeket finanszírozni, hogyha nem volna ilyen munka lehetőség. Az a lényeges, hogy ezeken a hátrányos helyzetű régiókban a jövőben is tisztességes, rendes, dolgozni akaró emberek megélhetéshez jussanak. Szakértők és kétkezi munkások egyaránt értetlenül állnak a WHO szabályozásai előtt. Nem értik, hogy az ő megélhetésük miért nem érdekel senkit. Ez a munka nem lenne, akkor nem tudném megélni, a családomat nem tudnám eltartani. Azok a gyerekek, akik ennek megfelelően rosszabb, szegényebb körülmények között fognak élni, egészen biztos, hogy az egészségügyi rendszer számára sokkal nagyobb kihívást fognak jelenteni. Semmilyen kutatási eredmény nem támasztja azt alá, hogy az egyik vagy a másik az károsabb lenne az egészségre. Nem lehet úgy döntést hozni, hogy csak egyetlen egy szempontot veszünk figyelembe. A most meghozott döntésektől, így a WHO tervezetének sorsától rendkívüli mértékben függ, hogyan alakul az uniós dohányvertikum jövője, többek között amiatt is, mert az Európai Unió dohánytermék rendeletének felülvizsgálata jelenleg is folyamatban van. Most azonban csak egy biztos, a dohányföldek több ezer embernek adnak munkát itthon, és több millió embernek világszerte. Így az ő érdekeik mellett ki kell állni. Össze kell fogózkodni a lengyelekkel, az uniós társainkkal, akik hasonló cipőben járnak, és nem kell vegyi magunkat. Magyarország egyébként határozottan jelezte az Európai Uniónak, hogy nem kívánja alkalmazni ezt az ajánlást. Nagyon remélem az magyarországi
mint egy 400 éves dohánytermelés tovább folytatódik. Biztos vagyok abban, hogy sikerrel lehet járni. Ezen kívül semmi lehetőségünk nincs is. Reméljük, hogy jó sokáig fog menni ez a dohány, hogy nekünk legyen munkánk, mert mi csak ebből tudunk élni. Arról, hogy hogyan alakul a világ 168 országa által aláírt keretegyezmény sorsa, 2010 novemberében Uruguayban születik végső döntés, így addig az EU-nak is ki kell mondania a 27 tagállam egységes állásfoglalását. A magyarországi termőföldeken már régen megszületett az egyezményes döntés. Az emberek dolgozni szeretnének, biztonságban tudni gyerekeiket, akik ezután is vígan kerékpározhatnak a hazai dohánytermesztés kis világvárosában.